családnak van egyszer egy kezdete, a sátorhelyi folkműhelyt is megálmodta egyszer valaki. Honnan jött az ötlet, hogy egy ilyen kis közösséget alakítsatok ki? Hát igazából nem közösség, hanem család. Tehát mi a családot szerettünk volna létrehozni, egy magyar néptánc családot itt Mohácson és a kistérségben. És ezért volt az ötletünk ezzel kapcsolatban, hogy legyen egy helyünk, egy terünk, egy eseményünk, amikor ezt megtehetjük. Hiszen a sátorhelyi folkműhelyben, a táborban, sátorhelyen úgy élünk mi egy hétig, mint egy nagy család. Ott vannak a gyermekeink, ott vannak a szülők, ott vannak a nagyszülők, és közösen valami újat, valami szépet hozunk létre, amit majd megmutatjuk a nagy közönségnek is, és remélünk, hogy mindenkinek ez nagy kedvence lett, és most már minden évben sátorhelyi folkműhelyezünk sátorhelyen, és szeretnénk ezt kitágítani a nagy közönség fel, és ezen dolgozunk most. Ez a hely, ez a tér, amit említettél, egyre bővül, vegyes a korosztály, jön az utánpótlás, jönnek a fiatalok, és úgy tűnik, hogy ahogy te is mondod, családias a hangulat, tehát nagyon jól együtt tud dolgozni fiatal és idősebb is. Ez így van, sőt, tulajdonképpen megfogalmazódott bennünk az az igény, hogy ne csak a sátorhelyi folkműhely, mint egy tábor jöjjön létre, hanem mi magunk, a mi közösségünk, a sátorhelyi néptánccsoport és a körülötte lévő felnőttek a tábor után egy pár napig ott legyünk és együtt legyünk egymással, amikor nem dolgozunk, hanem együtt vagyunk. És gyakorlatilag úgy élünk abban a táborban, mint régen az emberek éltek a faluban, a falu közösségben, a kocsmában, az ebédlőben, a konyhában, a tűz körül, tulajdonképpen ezt szeretnénk mi létrehozni, minden este táncházzal, különböző bemutatókkal, és legyünk együtt, ez a lényege a dolognak. Ennek a családnak a működéséhez, mint mindenhez, sajnos pénz is kell. Az anyagi forrásokat, különböző támogatásokat milyen úton, módon lehet összeszedni? Hát korábban úgy indultunk több alkalommal, hogy pályáztunk a Mobilitás című közösséghez, tőlük kaptunk több alkalommal támogatást ez a táborhoz, és akkor ez így indult, hogy szállásköltséggel, érkezési költséggel tudtunk elindulni. Ezek a sajnos elapadtak, de hát igyekszünk mindig pénzt szerezni tulajdonképpen támogatóinktól, mind a kistérségben, mind pedig a Mohács városában, és ebből működünk tulajdonképpen, ez így lesz az idei évben is. Hogy érezted magad itt ma este? Sírtam, mint minden egyes alkalommal. Én azt gondolom, hogy ez nekem és a férjemnek tulajdonképpen a családunk. Ez a 130 gyermek és körülbelül 50 felnőtt. Ez a mi családunk, itt nagyon jól érezzük magunkat, és köszönjük nekik is. Meddig lehet ezt még kiterjeszteni? Ugye gyakorlatilag sátorhelyi néptánc együttest nagyon sokfelé ismerik. Mennyire lehet akár ország határainkon túlra is egy kicsit terjeszkedni, ott is megmutatni ezt a kultúrát, ezt a családot? Hát erre már volt példa korábban és idén is, tehát ahogy hallottuk a konferáló szövegben is, a sátorhelyi néptánc együttes és a folkműhely is ugye Horvátországban, Szerbiában, Franciaországban vendégszerepelt már több alkalommal, most pedig romániai tengerparti városban, Konstancában lesz egy nagy fesztivál, ahol mennek a fiatalok, az ifjúsági együttesünk, a 1200 táncos lesz ezen a produkción, és ott fognak ők fellépni 4 napon keresztül minden este.
Tapsvihar, hangos ováció, minimum ezekkel a jelzőkkel lehetne illetni a Sátorhelyi Néptánc Együttes ma esti műsorát. A település első embere hogyan értékeli a ma esti fellépést? Hát azt hiszem, hogy a vége mutatta, hogy fergeteges volt a dolog, és azt hiszem, hogy az egész 5 évnek a becsúcsosodása, beteljesedése volt ez a mai műsor. És hát gratulálok mindenkinek, a szervezőknek. Én csak egy pici pont vagyok, aki egy picit mindig oda megy a végén, és akkor segít nekik. Azt hiszem, az ő munkájuk, ez csodálatos volt. Ugye a település nem csak a mohácsi történelmi emlékhelyről híres, hanem gyakorlatilag a néptánc csoport is öregbíti Sátorhely hírnevét. Hová lehet ezt még fokozni számtalan külföldi fellépéssel, még talán testvérkapcsolatok építésével? Így van, és én azt gondolom, hogy példaértékű lehetne ez az egész országban, hogy mennyire egy közösségnek az indulása, különböző korosztályok összefogása, még egyszer mondom, az egész országra példaértékű lehetne, hogy egy kis faluban hogyan lehetne megtartani a fiatalokat. Hogy itt egy mohácsi helyszín lett kerítve, talán olyanok voltak itt a lehetőségek, melyek mondjuk Sátorhelyen nem álltak rendelkezésre? Mohács az a központ, a Schneider Lajos Alapfokú Művészeti Iskola, aki tulajdonképpen a gyerekeket összefogja. Telephelyként működik Lippon, Majson, Sátorhelyen a kicsik nevelése, és ezért gondoltunk arra, hogy az 5. évfordulót itt a központban csináljuk meg. Ezért választottuk a mohácsi színpadot, vagy ezért választották a mohácsi színhelyet. Nagyon keserőbjető! Házba öltözött keresztény hívek, kik így körülöttem, mint birkák néztek. Ha már mint Sátorhelyi Néptánc Együttesről beszélünk, egy kicsit a belső dolgokból és jó múltkorában bepillantást nyerhettünk. Az iskola épületében kaptak egy kis klubhelységet. Ennek, hogy ezt megkapták, talán önnek is része volt. Így van, sajnos a felső tagozatunk megszűnt, és így felszabadult egy épület, és egyből az a gondolat merült föl bennünk, hogy ezt az épületet nem szabad Ebek 30-adjára hagyni, és így kineveztük klubháznak, és az első csapat, aki beköltözött oda, az a Néptánc Együttes volt, és ők a néptáncon kívül egy fergeteges társadalmi életet is kezdenek élni, és magukhoz vonzzák az embereket. Az, hogy manapság szűkösek az anyagi körülmények, szerintem nem mondok új dolgot, de nem tudom, hogy sátorhelyi szinten kapnak-e valamilyen támogatást, mondjuk a Néptánc Együttes, akár hogyha fellépésre mennek valami némi nemű segítséget, hát mennyire vannak ők benne a körforgásban? Hát az első év az, amikor az önkormányzat konkrét összeget határozott el a tánccsoport segítésére. Az elmúlt években is alkalmanként támogatta, de most elhatározta, hogy egy kerek összeget határoz meg a költségvetésében, ez 600 000 forint, amivel támogatja a néptánccsoportot, de természetesen, hogyha olyan dolog van, amivel túllépik ezt, és ez egy színvonalas, érdemes dolog, akkor azt támogatja továbbra is az önkormányzat. Nyáron a tánctábor immár sokat szóra kerül megrendezésre. Elképzelhető, hogy polgármester úr is kilátogat és bekapcsolódik egy-egy programba? Igen, úgy jön idén össze a dolog, hogy nem ütközik a nyári programommal, az én szabadságommal, ezért többször ki fogok menni, sőt úgy tudom, hogy valami fergeteges véget szeretnének a tábornak, valami hagyományt elkezdeni, és ott számítanak rám is, úgyhogy napontaként leszek a táborban.